Van egy egyszerű boilerem. Be lehet rajta kapcsolni a wifi-t? Mit kell cserélnem, hogy wifi is legyen? Erre adok most választ. Gyakran jön a kérdés, hogy vettünk egy Ariston Wellis Evo-t, például őt, egy pluszos kijelző, ezt nem lehet kapni, ez a régebbi kiadás, de hogy lehet-e utólag wifi-set venni, véletlenül ilyet vettünk, szeretnénk okos otthont, akármit, és ahhoz kellene. Hát az egyszerűbb készülékek esetén, ugye ez a kijelző van, hát kicsit karcos, kicsit csillog, de azért által lehet látni. A lényeges dolog, amit látni kell rajta, hogy nincs rajta wifi gomb. Az új kijelzőkön, ugye mindegyik érintős, de van belőle ugye a wifi-s. Ez egy szétkapott boiler, ezért ilyen. Hova dugjam a fel, hogy én is lássam, hogy mit csinálok? Oké. Szóval, hát a lényeg az, hogy kikapcsoló gomb fölött van egy wifi gomb. Én azt hiszem, hogy ez nem látszik, de ettől meg így van. Oké, szuper. Tehát kikapcsoló gomb, fölötte wifi gomb. És hát ez az, ami hiányzik a hagyományos kijelzőről, hiszen ott úgy van, hogy itt egymás mellé teszem a kettőt, és próbálok úgy helyezkedni, hogy látszódjon is. Tehát az egyik kijelzőn, ott a kikapcsoló gomb fölött wifi gomb van, és fölül van egy echo gomb. A hagyományos készülékeknél pedig kikapcsoló gomb, fölötte egy echo, és fölül a zuhanykész funkciót jelző lámpa. Tehát nem elég az, hogy beszerzünk hozzá egy wifi modult, itt a kijelzőt is cserélni kell, nem csak emiatt az egy gomb miatt. A wifi modul az egyébként egy ilyen műanyag házban érkezik, rajta az elektronikával. Ezen kívül szükségünk van külön megvásárolható vezetékre. És hát ugyan ezek nem nagy dolgok, de csak a vezeték talán 4000 forint, de majd gép mellett nézzünk egy kicsit konkrétabb árakat is. Tehát, hogyha van egy Ariston Wellisünk, és nem csak kibekapcsolgatni akarjuk, mert egy kibekapcsolásra egyébként ezek alkalmasak éjszakai áramos üzemre, amikor is egyszer csak eltűnik az áram, és egyszer csak visszajön. Tehát erre alkalmasak, ezért meg lehet oldani azt, hogy az ember akkor vesz egy wifi-s konnektort, és akkor kibekapcsolgatja. Ezek a wifi-s készülékek applikáción keresztül hőmérsékletet lehet állítani, kikapcsolni lehet, üzemmódot lehet váltani rajta. Ezek mind-mind nem létkérdések, és el lehet lenni nélküle, de ha valaki rövidtávú lakáskiadással foglalkozik, és nem akar oda szaladgálni, hogy most mi a helyzet a boilerrel, akkor ránéz, látja, hogy jön a vendég, bekapcsolja, elmegy a vendég, kikapcsolja, ha panasz van vele, akkor a wifi-n keresztül push üzenetekkel kommunikál, tehát ha hibakódot észlel, bármi gondja van, akkor azt elküldi, és akkor lehet látni, hogy igen, ez ténylegesen egy probléma. Jó, tehát ahhoz, hogyha valaki wifi-set szeretne, kijelzőcsere, nem csak a műanyag, hanem mögötte ugye az elektronika is, tehát ez már két tétel. Aztán a wifi modul kábele, ezek mindenképpen kellenek. Utána applikációt letöltünk, és akkor működik a dolog. Nos, lássuk akkor a számokat, amit ígértem. Tehát egy Wellis wifi készüléknek a robbantó tábláját lehet látni. És fontos, hogy nem minden esetben elég csak ezeket az alkatrészeket cserélni, de hogyha egy sima Wellis Evo-nk van, akkor ott ez így működhet. A táppanelnek a cikkszáma az azonos, tehát azt nem kell cserélni. Van egyszer egy kijelző műanyag, itt az árakat én direkt nem mutatom, hogy ebből ne legyen probléma, de mondani mondok, mert miért ne tehetném. Azt mondja, hogy ugye van egyszer egy 43-as, ez a kijelzőnek a külső burkolata. Ez úgy nagyságrendileg 4000 forint, de ezen a cikkszámon rá lehet keresni, hogy mennyibe kerül. Aztán van egy 55-ös alkatrészünk, a vezérlőpanel, ő 11 000 forint környéke. Ennek a vezetéke, az szerintem az nem cserélendő, az marad a másikhoz. Így van, és akkor a 37-es, illetve a 11-es alkatrész, ami a wifi modul, illetve annak a vezetéke. Igen, ez a vezeték, ez egy durván 5000 forint, és a 37-es maga a wifi panel,
az pedig 18 000 forint környéke. Tehát egy Wellis készüléknél, hogyha föl akarjuk tuningolni a készüléket, akkor ezzel a durván 35-40 000 forintos anyagköltséggel kell számolnunk, hogyha egy Wellis Evo-ból Wellis Evo Wi-Fi-t akarunk gyártani. Ez a Wellis, de vannak más készülékek is. Egyik közkedvelt modell a Lidos R készülék, ami egy teljesen mechanikus boiler. A Lidos Eco, ez a következő verzió. Itt ahogy a kijelzőn látszik, 40, 50, 60, 70, 80 fokos lámpácskák vannak, 10 fokonként tudjuk állítani a hőmérsékletet. Ennek a készüléknek egy továbbfejlesztett változata a pluszos verzió, ahol is egy plusz-minusz gomb segítségével fokonként tudjuk állítani a hőmérsékletet. Van ebben logika, ott programozási lehetőség is van, hogyha úgy van, illetve ami előnye annak a készüléknek, hogyha itt az 50 fok kevés, akkor 60-ra kell állítanunk, ott meg lehet, hogyha 53-ra állítjuk, akkor már is jók vagyunk. Tehát nincs árban nagy különbség köztük, mégis tudásban többet tud. És akkor van ehhez egy ilyen Wi-Fi-s modul. Ha a Lidos R készüléket, a teljesen kis butácskát akarnánk feltuningolni, akkor azon kívül, hogy kijelzőt kell cserélnünk, ezen kívül cserélnünk kell benne a mechanikus termosztátot is, de ott még a fűtőszál is gondot okoz, tehát ennek a feltuningolását nem javasolom. Viszont ha már Eco vagy plusz készülékünk van, akkor ott azonos a fűtőszál, azonos a termosztát, a digitális termosztát, csak a kijelzőben van különbség, ott meg lehet oldani. Összegeket nézzünk később a gépről. Lidos Eco-t vagy Lidos Plus-t szeretnénk Lidos Wi-Fi-re felokosítani. Akkor ott tulajdonképpen a kijelző műanyagját kell megvennünk 3000 pár száz forintért, vannak hozzá a kis érintkező, gyanítom rugók 600 forintért, tehát az nyilvánvalóan nem tétel. A kábelünk az ugyanaz lesz, a control panel az pedig 30 000 forint nagyságrend. Én nyilván kereskedésekben, én listárakat látok, nettó listárakat, de kereskedésekben bruttóban is előfordul, hogy ennél olcsóbban meg lehet kapni ezeket az alkatrészeket. Van még ugye a Lidos hibridünk, aminek ez a elektronika doboza. Ebbe a doboz az marad, de a benne lévő elektronikát azt cserélni kell. Elvileg van olyan szoftververzió, ahol bekapcsolható a Wi-Fi. Ahhoz, hogy jól működjön, és ekkora beruházásnál én már azt is kicserélném. Nagyságrendileg egyébként ezek a fölwifizések így most emlékeim szerint 50 000 forint környékén vannak, de nézzünk rá árakat már is. Akkor jön a Lidos Hybrid. Hát ő egy drágább történet lesz. A vezeték az majdnem 5000 forint. A Wi-Fi panel 18 000 forint környéke. Az elektronikát, hát ez itt gyártási időtől függ, hogy milyen árba van, mert elég durva történet tud lenni. Van egyszer egy 16 000-es, meg van egyszer egy 44 000-es ár. Akkor még van ez a gumigombsor, ami 5700 forintos tétel. Tehát mindegyik készüléknél meg lehet csinálni azt, hogy hát a Wi-Fi-st létrehozzuk belőle. Az egy kérdés, hogy ez megéri-e. Még az olcsóbb, egyszerűbb típusoknál 30-40 000 forint plusz, ha barkácsoljuk, akkor nyilván magunknak, a szerelőt kell hívni hozzá, 10-15 000 forintos plusz költség, azzal még azt mondom, hogy esetleg érdemes lehet foglalkozni, de nagyon meggondolandó, hogy valóban szükség van rá, vagy pedig majd a következő készülékünket megvesszük eleve Wi-Fi-vel. Ha pedig csak a kibekapcsolás a lényeg, akkor erre bármilyen távirányítós konnektor most már alkalmas lehet, ami interneten keresztül elérhető. Nyilván az applikáción keresztül nem csak kibekapcsolni tudjuk a készüléket, hanem menüpontokat váltogatni benne, vagy üzemmódokat váltogatni, hőmérsékletet állítani, egy picit a fogyasztást is figyelemmel lehet követni, nagyjából monitorozni. A fogyasztási értékek igazából a fűtési idő és a fűtőszál teljesítményének szorzatából kerülnek kiszámolásra az applikációban, tehát ilyen szempontból nem feltétlenül pontosak, de mondjuk az okos konnektorok, amik töredékéért, tehát 5000 forint nagyságrendben, 5-8 000 forintért megvásárolhatók, azok is tudnak adott esetben fogyasztást mérni.